Ez most le fog esni, vagy nem esik? Á, nem. De szép volt, gratulálok. Ez a témester-mester. Nem, a többi akkor. Teljesen jó. Úgy érzem én is egy lapáttal rádöttem az előző bőkére. Láttad el ezeket a dolgokat? Amikor nem volt. Ez melyik volt? Több volt. Amikor össze-vissza vettük. Ja, az a izél, amikor nem volt csúly az órában, és csúly volt. Olyan víztisztára adtam. A súlypontja hátul van egy kicsit. Igen, azért azt megnézném, hogy farokkal előre repülsz vele. Fehér, amikor neked a világ, lesütem orsokot után. Ja, hogy sokszor a kízisztáros. Nem, glágyerre. Farokkal előre repül. Négy Hátrafordult a gépet. Hát már vártam. Én most megyek Aradra jövő héten. Utána megyek Horvátországba, és utána Spanyolba állunk. Igen, amikor a hátrafordulva megkaptam, akkor nem szólsz a fölszolgálatra. Csak 540 fokos legyező fordulása. Igen, melegben olyan. Oldalon. nincs tartással a levegő. Nem lehet kiszámolni. 700 most a foszolóban? Gyerekek, azért dolgot kell vele. És az előző fordulat. Azt tetszik, ezt nekem is megtanulni, hogy farokkal vezessem inkább. Balra jobbra, időtállít végrehajtva. Én valahogy azt tanultam meg először. Azok, hogy nagyon meg kell tenni. Nem szabad meg. Mert azt nem tud olyan pontosan. Egyszerűen leszedlesed. Farokkal lehet késni, lehet sietni, és ennek a késésnek a sietését el kell kompenzálni kell. Egyszeres körbe. Viszont igazándiból a sietés nem is, a késés. A sietésnél, ha megfogod és Köszönjük szépen! a farok, akkor Ő volt Péternél, a 7. helyen van, az 372 már lehet ponttal. kevesebb